Kamra ajtó sarkig tárva, alszik már az egyszem strázsa. Felöntött a garatra, ha. De ha látna, az se baj, mert a családban maradna. Háj, emre viszont háj, vissza sose jár. Én a báró, te a herceg, mindegyikünk ranggal henceg. Van állásban menyecske, de a zsákunk minden este meg kell tömni tegezre. Zsák, fölötlen zsák, ez a rokonság. Akkor mának többet adtál. Nesze, itt van még egy nagy tál, herkentyű és eszőce. Itt van napom, ükköm, ányom, ettől kapnak erőre. Még, hol van maradék? Még, ennyi sem elég. Mi kell még? Mézes, bögre, nagy fazék, cukordiómák, finom ízes fánk. Sárga borsó, papra, morgó, arany, pántos, boros hordó. Kevékapban, izott liba, szereti az anyám fia. Friss tepertő, Új kalába, Szászcsibének az uzája, túros ritás. ízes kása,